of the night, a rider came from the ocean. Was it just imagination made me fall in love with a perfect stranger? Támogatónk a My Action Cam, a drift kamerák hivatalos forgalmazója. Valamint a Danger Bikes. Nézd be hozzánk, veszélyes, de megéri. Médiapartnerünk a motorinfo.hu. A 800-as Naked Bike-ok tesztjébe segítségemre lesz két női pilóta, de hogy kik is ők pár szóban. Niki ugye vezetéstechnikai tréner, emellett jégmotorozik és farkasokat idomít, Timi pedig a versenypályák réme, az egyik leggyorsabb női motoros. Velük fogjuk elemezni, hogy ezek a motorok igazából mit is tudnak, melyikkel a legkönnyebb menni, melyik a legnehezebb, és női szemmel egyáltalán mi az a vélemény, ami kialakul első próba után. Kawasaki Z800 tovább menetel a Z750 által már kitaposott ösvényen. A Kawasaki új csupasz gépe agresszív megjelenésével egyből kitűnik a márkatársaitól. A külső alatt már 806 köbcentiméteres 4 hengeres blokk lapul. A Z800-as blokkja 113 lóerő és 83 Nm. Ezzel a legerősebb gép a mostani teszten. Külső jegyei is ennek a legszebbek, határozott, agresszív, akár egy igazi Street Fighter. A 310-es tárcsákba 4 dugattyús ABS-szel ellátott fékek harapnak. A súlya azonban meglepett minket, 229 kg-ot nyom a mérleg alatt. A kis kormány elfordulás tovább nehezíti a lassú forgolódást. Ha tempót megyünk, akkor már az állítható futóműnek is köszönhetően stresszmentes a motorozás. Női szemmel nézve, ami elsőre feltűnt, az, hogy a tanksapkának a fedele az ilyen igazi körömtörő mutatvány, tehát az nagyon nem tetszett benne. Amúgy ránézésre, tehát a három közül mindenképp a Kawasaki a legdögösebb, ugyanakkor a legnehezebb is, illetve a legmagasabb motor, tehát amikor fölül rá az ember, akkor már rögtön egy ilyen kakasülőn érezheti magát, tehát alacsony lányok, vagy rövidlábú lányok ne üljenek föl rá, nem javasolt. Különben azt mondom, hogy így teljesen én meg vagyok vele elégedve. Nekem úgy az egész összkép nagyon tetszik. A műszerfal egy kicsit érdekes, de újdonság. Igen, ezt mindenféleképpen ki akartam emelni, a három motor közül talán a Kawasakinak a leginkább dizájnosabb a műszerfala. Gyakorlatilag itt csak digitális paneleket látunk, az is mindenféle irányú, mindenféle szögben látható. Timi? Jó a fék rajta kimondottan, ami szerintem mindenképpen érdemes elmondani. A visszakapcsolásoknál is elég jól reagált a motor, időnként azért a hátuljával egy picit megmozdul, hogyha nagyobb sebességnél kapcsol vissza az ember fokozatot, de igényli a sportos közlekedést szerintem. A fékrendszerét megnézzük, szerintem is a Kawasakinak volt a legjobb a féke. Mind a három motor egyébként ABS-szel volt szerelve. Hát én jobban szeretem, hogy az ABS ki lehet kapcsolni, mert akkor bizonyos helyzetekben én szerintem jobb fékhatást tudunk elérni, de azt kell, hogy mondjam, hogy az ABS egyébként jól működött mindegyiken, de talán a Kawasakin volt összességében a legjobb a fék. Apróságok voltak, amik nekem nem annyira voltak szimpatikusak, kuplunkkar, amit nem lehet állítani, azt gondolom, hogy 2013-ban ez nem lehet, hogy problémát okozzon. A másik a visszapillantó tükrök voltak, én nem sokat láttam benne, nem tudom, ti hogy voltatok, semmit nem lehet benne látni. A legkevésbé ez a motor az, amiben a legkevesebbet látjuk, igen. Bár nincsen kis kezem, de az indexeket elérni nem volt olyan egyszerű, tehát folyamatosan beljebb kellett raknom a kezemet. A motorfék ezen a motoron volt kifejezetten a legjobb szerintem. Szerintem például viszont az ülés,
Nem a Tehát kényelmes kényelmetlen volt. kategória, igen. Tehát hosszú távon azért már egy idő után elkezd mocorogni az ember, hogy Mi az, amire ajánlanátok leginkább ezt a motort? Dolgozni, jár vele, és hétvégén is szeret ide-oda elmenni, akkor ez egy kimondottan jó országúti is, és városban is. 2013-ra a Yamaha 800-as csupaszgépen ráncfelvarráson esett át. A Yamaha meghallgatta a vásárlói igényeket, és az idei verzió már állítható futóművel rendelkezik. Az FZ800-ast 799 köbcentiméteres soros 4 hengeres blokk hajtja. Ez a blokk 106 lóerős teljesítménnyel és 82 Nm-es nyomatékkal ruházza fel az elevennékedet. A fékek a 310 mm-es dupla tárcsába harapnak, ahol az ABS is segítségünkre van. Bár ez jelent némi súlytöbbletet, az FZ8-as így 216 kg-ot nyom. Az alumínium deltabox váz és az öntött alumínium lengőkar kidolgozása is magas színvonalú. kinézetre ez a szín, ez nekem nagyon tetszett, én mondjuk szeretem a sötét színeket, viszont korán sem olyan dögös, mint a Kawasaki. Voltak rajta olyan érdekes dolgok, ami mondjuk műanyagok rázkódnak. Igen, azt elmondhatjuk, hogy maga ugye ebbe is 800-as motorban dolgozik ugyanúgy, hogy a Kawasaki-ba, viszont valamiért a motorhangja a Yamahának volt a legnagyobb, és én is párszor füleltem, hogy valami csörgő-zörgő hangot ad ki, nem, valószínűleg valami rezonancia lehet, tehát nem gondolom, hogy műszakilag itt bármiféle probléma lenne, de azt meg kell állapítani, hogy tényleg a Yamaha volt, aminek a motorhangja egy picit hangos volt. De sokat forgolódtál vele, mennyire volt könnyű vele elboldogulni? Eleve ezekkel valahogy nem annyira könnyű szerintem, vagy legalábbis nekem nem is vagyok benne annyira rutinos. Könnyebb volt, mint a Kawasakival, azt beszéltük, és kevésbé volt könnyű, mint a Suzukival, tehát a három, tehát középen van a pont. Az érdekessége, hogy maga a kormányzása egy picit másmilyen, mint a másik két motornak, míg azokat a motorokat egy picit úgy testből úgy könnyen tudjuk ide-oda tenni, addig ezt a motort valahogy így a kormánynál fogva, a kormányon keresztül kell irányítani. Ez egy picit furcsa az elején, és tényleg, hogyha egyik motorral visszaülünk a Yamahára, akkor azt érezzük, hogy maga a kanyarváltásoknál nagyobb fizikai erőt igényel, mint a másik két motor. Nagyon jól fordult, tehát a futómű rendben van, jó az egész, de mégis egy picit a másik két motorhoz képest egy nagyon picivel több erőt igényel. Mennyire voltatok megelégedve a kezelőszervekkel, magával az üléspozícióval és a kormánynak a fogásával? Nekem jobb volt, nekem nincs olyan nagyon hosszú karom, úgyhogy az egy picit messze volt, vagy furcsa volt inkább. Ez egy kicsit közelebb volt, és így az számomra praktikusabb volt. Az üléspozíció az lejjebb van, és kényelmes. Tehát ezt tudni kell róla, hogy ez kényelmes motor. Igen, ami nekem úgy mondom, hogy ilyen kellemes élmény volt, az, hogy olyan egységesen adta le az erőt, minden sebességben, tehát úgy ment, és igen, akkor ment, és 5-ben, 6-ben, 4-ben ugyanúgy, nem volt olyan agresszív, mint mondjuk a Kawasaki. Hát 6000-ig nem történik azért semmelyik sebességbe, de azt egyenletesen. Tehát, hogyha azért egy picit dinamikusabban akart menni az ember, akkor 6000-es fordulat fölött kellett, mindenképpen így van. Az FZ8-as műszerfala picivel konzervatívabb, mint a Kawai, talán ebből mind a hárman egyet értünk. Van egy nagy analóg mutató, az mutatja a fordulatszámot, és bal oldalt itt is egy digitális LCD kijelző. Azt azért megállapíthatjuk, hogy ilyen 130-140-es tempóig elég jó ezeknek a motoroknak a szélvédelme, onnantól fölfelé azért már egy picit kapaszkodni kell. Olyan jelentős turbulenciáról, vagy bármi arról, amilyen nagyon zavaró lett volna, szerintem egyik motornál se találkoztunk. Abszolút nem. A sokak által kedvelt GSR 600-ast 2011-ben leváltotta az új GSR 750. A teljes újú GSR csupán 211 kg-ot nyom. Ezzel a legkönnyebb és a legkönnyebben kezelhető gép lett a három közül. A motorblokkja nagyon finoman jár, és teljesítményleadása is lenyűgözött minket. Nem véletlenül. A 749 köbcentiméteres soros 4 hengeres blokk a Suzuki korábbi Supersport gépéből, a GSX-R 750-esből származik. Kidolgozási hiányosságokat ugyan találtunk rajta, de ez nem volna semmit a használati értékéből. További pluszpont, hogy a Suzuki műszerfalán volt egyedül fokozatkijelző. Ez mennyire tetszett? Szerintem kimondottan könnyen kezelhető motor. Kanyarokban nagyon-nagyon kezes volt, tehát jellemző a Suzuki-s könnyedség. Ami nagyon nagy hátránya, hogy legalábbis számomra a fék hatás az nem volt elegendő, illetve a motorfék is nagyon-nagyon gyenge volt egy ilyen dinamikusabb vezetési módszernél, de egyébként egy kezes, könnyen kezelhető.
motor. Csatlakozom, nem tudok igaziból túl sokat hozzáfűzni, még azt mondanám, hogy ez is olyan kis kellemesen néz ki, nagyon kis pici segge van, nagyon kis cuki. A 3 motor közül szerintem talán ennek volt a legjobb a motorblokja. Ez is nagyon egyenletesen adja le, nagyon jó a gázkezelése, a gázreakció, tehát tényleg a legfinomabban és a legkönnyebben kezelhető motor az a 3 közül ez volt. Abban én is egyetértek, hogy a fékhatás tekintetében elmarad a másik 2 motortól. Ha a műszaki csomagot vizsgáljuk, azt kell, hogy mondjam, hogy egy nagyon picit alatta marad a többieknek, bár ez a felhasználás közben nem tűnik föl, ugyanis én érzésem szerint is ezzel volt a legkönnyebb menni, tehát forgolódni, kanyarodni, mondom, a gázreakciója nagyon jó, de mégis, ha itt a részleteket megnézzük, akkor egy nagyon picit hátrányban van a többi motorhoz képest. Mondjuk ha első körben ránézünk, akkor látjuk, hogy mondjuk a futóművén az előfeszítés lehet csak állítani, a csillapításokat nem. A hátsó lengővilla nálam nem ütötte meg a szintet, ez azért tényleg elbújhat a másik 2 motor mögött. Ami még egy eltér a másik 2 motortól mindenképpen, hogy így ránézésre ez a motor egy kicsit még a klasszikus vonalakat idézi. Ugye kromból van a kormány, úgyhogy először, amikor ráültem, akkor hirtelen nem tudtam, hogy hányos évjáratú motoron ülök, de aztán végül is a kijelző is, ugye itt is van digitális, meg analóg kijelző is, utána már lehetett azért érezni, hogy ez egy mai darab. Így van. Még egy fontos dolgot meg kell beszélnünk, ez pedig a fogyasztás. Annyit megállapíthatunk egyértelműen, hogy a Suzuki élenjáró ebbe is 5,4 liter volt ennek a fogyasztása. Kimagasló itt is a Kawasaki, sajnos, 6,5 liter környékén vagy a fölött mértünk. A Yamaha meg szintén hozza a köztes 6 liter környéki fogyasztást, úgyhogy gazdaságossági szempontból egyértelműen ugye a Suzuki az, amelyik nyerte a csatát. Még egy dolog mellett nem szabad elmennünk, ha már így a pénztárcánknál járunk, a motorokra első kötelező, illetve kaszkó biztosítás. Mi motorosok nagyon utáljuk a biztosítást, be kell fizetni, drága, sose arra fizet, amire kéne. Mi az, amiben ebbe esetleg irányt tudsz nekünk mutatni? Hát igazából meg kell kötni a kötelező biztosítást a motorokra, erről túl sokat nem lehet beszélni, föl kell menni az internetre, kiválasztani a legolcsóbb ajánlatot. 4-5-6 ezer forint per éves díjtól fogunk felé menni, maximum 8-10-12 ezer forint per évig. Aztán van a kaszkó biztosítás, amivel már nagyon is megvásároljuk a nyugalmunkat a motort illetően, tehát akár motorozás közben, akár miközben felmentek majd inni egy kávét, és nem kell mindig lenézegetni a motorokra, hogy megvan-e még. Régóta van már motorkaszkó a piacon, és azt mondhatom, az elmúlt 2 évvel ezelőtti időszakig nagyon-nagyon drágák is voltak, ahogy te is mondtad. Azt mondhatom, hogy ezekre a motorokra 60 ezer forintból ki fog jönni, amiért egész nyári időszakban, amikor használjátok és motoroztok vele, akkor az összes törésre, lopásra, kis törésre, nagy törésre, nagy sérülésre teljes körű biztosítás lesz. Télen meg, amikor a garázsba teszitek, akkor nem kell fizetni a díjat, csak ezt a 2-3 ezer forintot, és így is lopásra is biztosítva van, ugye nagyon sok motor lopnak el télen a garázsból, teljes körű jó kaszkóbiztosítás, ugyanebben az árban, ki fogja fizetni a sisakot, ki fogja fizetni a ruhát, és ki fogja fizetni a kesztyűt, a csizmát, és valamennyi olyan ruházatnak és egyéb biztonsági tárgynak a sérülését, ami a motoroson rajta volt. Ott van maga az egészségünk, hogyha eltörik, ha megreped, ha recsen, vagy ha rosszabb történik, ezek már a balesetbiztosítás, illetve kockázat életbiztosítás kategóriájába tartoznak. Itt is azt mondom, hogy 14-15 ezer forint per éves díj ellenében egy teljes körű balesetbiztosítást lehet kötni. A 3 gép közül a Suzuki a legkönnyebben motorozható, köszönhetően az alacsony súlyának és a kifogástalan motorblokkjának. Fékei azonban elmaradtak a konkurenciájétól. A Yamaha-ban talán a legmagasabb műszaki szinten és kinézetében sem találtunk hibát, de nálunk a tesztnyertes egy hajszállal is, de a Kawasaki lett. Erős blokkja és markáns megjelenése felettette velünk a plusz súlyát. Támogatónk a My Action Cam, a drift kamerák hivatalos forgalmazója. Valamint a Danger Bikes. Nézd be hozzánk, veszélyes, de megéri. Médiapartnerünk a motorinfo.hu.